Az XS Falu Building Systems egyedülálló Magyarországon, hiszen elsőként mi fejlesztünk és gyártunk alumínium nyilászáró rendszereket. Fő célunk az importált rendszerekkel szemben olyan saját fejlesztésű termékeket kínálni, amelyek nem csak minőségben, hanem funkcionalitásban és dizájnban is kiemelkednek. Termékeink erőssége a hangtompítás, keskeny kialakítás és a környezettudatosság, azaz részben újrahasznosított alumínium alapanyag használata. Német és olasz magas minőségi vasalatokat használunk, amelyből néhány szintén saját fejlesztésű. A Magyar Brands díj elnyerése innovatív márka kategóriában különösen nagy öröm volt számunkra kezdő vállalkozásként. Megerősített minket abban, hogy jó úton haladunk, és tovább növeljük a magyar termékek nemzetközi népszerűségét. Jelenleg beltérre üvegezett hangtompító térelválasztók széles skáláját kínáljuk. Kültérre idén fog piacra kerülni innovatív termékünk, a Radikál ablakrendszer, amely egy síkban záródik mindkét oldalán, illetve megkezdtük a tűzvédelmi rendszereink kifejlesztését is külföldi partnereinkkel.